Sziasztok, én Lucky vagyok. Készítsetek 32-sőt. Gyere ki, légy a sorokra, mert behúgyoztam. Nikon D3200 tükörreflexes fényképezőgépet fogjuk kicsomagolni. Aha. Jaj! Itt is van. Ti milyen színűnek látjátok ezt a ruhát? Nem tudom talán nyomni. Mi ez? Elkészült. A Lucky féle békönös szendvics. A nyudék tudják, hogy buzi vagy? Nem tudják. Várj. Bazd meg. Ne! Hova mész, te hülye? Viszont megpróbálom egy... És meg tudtam ölni! Mi van? Wow! Atya, úristen! 7 DVD. Bemutatok! Köcsögök! Köcsög minden, köcsög ventilátorok. Mik azok, szélcsatorna készülök. És ma videózni fogok. Wow! Mióta vagy együtt barátnőddel? Hogy ismerkedtetek meg? Szeptemberben összegyűjtünk. Sziasztok! Félem. Hülye! Jézusom! James! Sziasztok! És itt van Nordi. Hello! Ez működik! Igazából nem. Meg fogjuk nyelni a bajnokok pajzsát. Találkozunk a beéten, remélem én Lucky voltam. Sziasztok! Mármint nem azt remélem, hogy Lucky voltam, hanem azt, hogy találkozunk. No! Nem hiszem el, gyerek! Remélem páran azért bevettétek a faszomat. Nem beszélünk ilyen csúnyán, nem. Csak viccelj. Na, szóval tulajdonképpen... Csícska vagy? Tessék, Rohadt köcsög. tessék, Attól, hogy gyerek vagy, még megverhet. tessék, Na, tessék. oké. Tavaly szeptemberben lett meg ugye a 100 000 feliratkozó, és most itt vagyunk július közepén, és 200 000. Jó, nekem lejárt az időm. Hát én azt hittem, hogy csak azért van idő, hogy Ja, csak úgy, Hogy, hogy legyen csak valami. hanem hogy Meg amikor a nézőkkel énekeltek az utolsó számban ugyanúgy a Beat It Out-ba az a Lift me up, let me go. Hát nem túl esztétikus eddig. Jó. Lecsúsztam! Bassz meg, beszortam! Ott van! Elnézést, meg tudnám mondani, merre van a spár? Meg fog halni! Meg fog halni! Meg fog halni! De hülye vagy! Kész! Gyerekek, ez tök jó lett. De csak az egyik irányba nem esik ki. Valamivel be kell kötni a szembe. Nyom. Halász jó! Fej! Bum! Jó, mama, jó. Jó, mama, nyugi. Akkor szerintem ez a videó úgy körülbelül ennyi. És hát akkor találkozunk legközelebb is. Én Lucky voltam. Sziasztok!